Với sứ mệnh chắt lọc giá trị thiên nhiên để bảo vệ cuộc sống, ReAvita luôn rất tự hào khi các sản phẩm của mình trở thành một người bạn đồng hành của khách hàng trong hành trình bảo vệ sức khỏe. Gần đây, tiến sĩ Phạm Trường Sơn, nhà sáng lập ReAvita, đã có cơ hội gặp gỡ và lắng nghe những chia sẻ từ ông Sigmund Janos, một bệnh nhân ung thư đã tin tưởng sử dụng sản phẩm của ReAvita trong hành trình điều trị của mình. Szervusztok, jó napot kívánok! Zsigmond János vagyok, és 3 éve diagnosztizáltak nálam egy rosszindulatú daganatot, 3-4 éve. Orvosi javaslatra megkezdtem a hivatalos orvosi kezelést, miután társaságban megismerkedtünk, és jó szívvel ajánlottad nekem ezt a szert. Hát én úgy gondoltam, kipróbálom, szkeptikus voltam, mint minden természetgyógyásszal, mivel még soha nem is próbáltam, és én úgy gondoltam a te ajánlásodra, hogy én ezt kipróbálom, vesztenivalóm úgy sincs, elkezdtem szedni az utasításaid szerint, az adagokat elkezdtem szedni, közben a hivatalos orvosi kezelésre is jártam, és abszolút lement a 30 kezelés, folyamatosan szedem 2 éve, most már 3. éve többféle fajtáját is, mindig amit az ajánlásodra kaptam, ezt folyamatosan szedem. Én úgy tapasztaltam meg, hogy ez egy nagyon jó szer, jó, abszolút jó hatással volt rám. Nem voltál fáradt, nem? Nem voltam fáradékony, mellékhatások, abszolút semmi mellékhatása nincs. Tehát semmi mellékhatása nincs, abszolút nem külső behatás semmi nem volt, viszont jobban éreztem magam, fizikai munkát végzek, most is ugyanúgy el tudom látni a munkámat. A legnagyobb öröm akkor ért, mikor a hivatalos orvos kijelentette, hogy gyógyult vagyok, és én ezt nagy részt ezeknek a szereknek is köszönhetem. Sőt, én meg vagyok győződve róla, hogy inkább 90%-ban ez a szer hatott, mint az hivatalos orvosi hétköznapi kezelés. Én azóta teljesen korrektül nagyon jól érzem magam, csinálom, amíg mondod, szedem a szert, vidámkodok, dolgozok, jól érzem magam, tehát abszolút semmi nincs, nagyon meg vagyok elégedve az összes szerrel, teljesen jó, nekem nagyon tetszik. Ezúton szeretném megköszönni Seannak, hogy egyáltalán összeismerkedtünk, nagyon jó szívvel, melegen ajánlotta nekem ezt a szert kipróbálásra, és mint már mondtam, szkeptikus voltam, maximálisan meg vagyok elégedve a szerrel is, a Seannal is, és hogyha mondhatok ilyet, jó baráti viszonyban vagyunk, és nagyon-nagyon köszönöm neki, abszolút működőképes vagyok. Köszönöm szépen!